Békesség néktek! Isten igéjét a Máté evangéliumából fogom olvasni, a 17. fejezetből, az első 9 verset. Máté evangéliuma, 17. fejezet, első 9 verset olvasom. Felállva hallgassuk meg Isten igéjét, ahol szól hozzánk a Máté evangéliuma 17. fejezetének az első 9 verséből. És 6 nap múlva magához vette Jézus Pétert, Jakabot és ennek testvérét Jánost, és felvitte őket magukban egy magas hegyre. És elváltozott előttük, és az ő orcája ragyog, mint a nap, ruhája pedig fehér volt, mint a fényesség. És íme megjelent ő nekik Mózes és Illés, akik beszélnek ő vele. Péter pedig megszólalván mondta Jézusnak: Uram, jó nekünk itt lennünk. Ha akarod, építsünk itt házat, hajlékot, néked egyet, 3 hajlékot, néked egyet, Mózesnek is egyet, Illésnek is egyet. Mikor ő még beszél, íme fényes felhő borította be őket, és íme szózat lőn a felhőből, mondván: Ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm, őt hallgassátok. És a tanítványok, amint ezt hallák, arcra estek és igen megrémültek. Jézus pedig hozzájuk menvén illette őket és mondta: Keljetek fel és ne féljetek. Mikor pedig szemeiket fölemelték, senkit sem láttak, hanem csak Jézust egyedül. És amikor a hegyről alájövének, megparancsolta nekik Jézus mondván: Senkinek sem mondjátok el, amit láttatok, amíg fel nem támadt az embernek fia a halálból. Imádkozzunk. Mennyei édesapánk, köszönjük neked azt, hogy te meg akarsz minket áldani. Köszönjük neked azt, hogy ezt elkezdted, akarod folytatni, és véghez akarod vinni. Ki akarod a te áldásodat terjeszteni a mi életünkben. Köszönjük, hogy miénk lehet az Ábrahám áldása, a Jézus Krisztus áldása, az apostoli áldás. Köszönjük neked, hogy te jót mondasz felőlünk, meg akarod ezt a jó szót erősíteni bennünk és általunk is. Add, Uram, hogy ez a te áldásod, áldott szavad, beszéded ma áthasson bennünket, és add, hogy ennek az erejével tudjunk élni az előttünk álló hétköznapokban és kihívások között, és add meg, Uram, hogy ezt az igét tudjuk hatékonyan terjeszteni, bizonyságot tenni a názáreti Jézus Krisztusról, aki meghalt a bűneinkért és feltámadt megigazulásunkért. Amen. Amen. Foglaljunk helyet. Tipikusan egy olyan ige szakasz ez, amelyet nagyon sokszor idézünk olyankor, amikor valami olyan helyen vagyunk, ahol szeretünk lenni. Fent vagyunk a hegyen, szoktuk mondani, ez már így ilyen hívő szólásmondás lett, hogy fent voltunk a hegyen. Hát ugye mi most Pányokon voltunk, én már több hetet, most igyekszem is majd vissza, mert még egy fél hetes szolgálatom van ott a következő családos táborban, és tényleg el lehet mondani, hogy ott Pányokon nem csak fizikai értelemben, mert egyébként hegyoldalban van ez a tábor, de szellemi értelemben feltétlenül ott voltunk a hegyen. Egyik héten, másik héten, harmadik héten, hát ezt akikkel együtt voltunk, átélték, megtapasztalták. A hegyen lenni jó. Hát ezt nem csak mi tudjuk, mi tapasztaljuk meg, még ha az Alföldön is vagyunk, szellemi magaslatokon, mint a várhelyi táborunk, amely nagyon jól sikerült az idén, hanem ezt megtapasztaljuk Pányokon is, meg megtapasztaljuk mindenhogy, és a hegyen lenni szellemi értelemben, még az Alföldön is jó. Ezt mondta Péter is, hogy jó nekünk itt lennünk. Ha akarod, építsünk itt hajlékot, tegyük ezt állandóvá, maradjunk itt, rögzítsük ezt az állapotot. Igaz, hogy otthon vár a család, lent vár a többi tanítvány, de kit érdekel most ez? Mert ilyenkor feledve van minden egyéb áldás, amikor annyira közel kerülsz az Istenhez. Ismeritek biztos azt a bizonyságtételt, amit én személyesen hallottam a Veres Ernő testvér özvegyétől, immár özvegye, Anna nénitől, aki elmondta, hogy egy kómában levő állapot alatt, amikor ő még anyuka volt, és 5 kicsi gyereket nevelt, meg a férje mellett ott szolgált,
ő a kóma állapotában a mennybe került, találkozott az Úr Jézussal, és az Úr Jézus mondta neki, miután leborult előtte, hogy menjél vissza a földre, adok még neked feladatot, szolgálatot. És ő azt mondta, hogy engem ne küldj vissza, Úr Jézus. És mondja neki az Úr Jézus, de hát 5 gyermeked van, és gondoskodnod kell róla, és a férjedről is gondoskodnod kell, és a szolgálatában mellette kell, hogy álljál. És Anna én csak könyörgött, mesélte nekem a saját szájával, csak könyörögtem, ne küldj innen vissza, Úr Jézus, kérlek téged. De ott vannak a gyerekek, a férjed, és én csak imádkoztam, és könyörögtem, és arra ébredtem, hogy ott vagyok a kórházi ágyon. Szóval vissza kellett, hogy jöjjön. Aki közel van Jézushoz, annak nem számítanak az egyéb dolgok. Nem számítanak. Tehát annyira lecsökken. Mit mond Pál apostol? Ami pillanatnyi és könnyű szenvedésünk, igen nagy és örök dicsőséget szerez nekünk. Ütötték, verték egész életébe. Pillanatnyi és könnyű. Miért beszél így? Mert közel van Jézushoz. Hát ez semmi nekem. Értitek, testvérek, mi annyira ki tudunk akadni a nehézségek, a próbatételek, a kísértések között, úgy ledobjuk a láncot egyből, elkezdünk panaszkodni, neheztelni, aggodalmaskodni. Hát, nagyok a problémák, és egy rövid ideig tartó, kicsi üdvösséget, dicsőséget azért érzünk a szívünknek ott a legeldugottabb zugában, de hát ahhoz a hatalmas problémához képest, ami rám nehezedik, hát eltörpül az a kis isteni dicsőség, ugye? Mert távol vagyunk Jézustól, és minél távolabb vagy valakitől, annál kisebbnek látszik. Ugye, ekkora Jézusod van, egyébként nagy, csak messze van. Na menj hozzá közel, és nagy lesz. És amikor összeveted azt, amit Krisztustól kapsz most, azzal, ami fenyeget téged, meg ami a vállaidra nehezedik, akkor az egész eltörpül, az egész szinte nevetségessé válik, megváltoznak az arányok, megváltoznak a viszonyok, ha közel vagy Istenhez, ha fent vagy a hegyen. Azt mondta erre Péter, hogy ez nagyon jó. Innen nem menjünk sehova, nem érdekel se család, se szolgálat, se semmi. Te is maradsz, Úr Jézus, meg mi is maradunk, de egy dolgot nagyon jól mondott Péter, ha akarod. Ez itt nekem nagyon tetszik, itt a Máté evangéliumában. Tehát nem úgy leosztja a lapokat, ha akarod, akkor építsünk hajlékokat. Nem is magunknak, csak ti maradjatok itt. Mi itt el leszünk egy pokrócon. Nektek legyen egy szép sátor is, csak maradjatok, mert annyira jó látni Illést, Mózes, hát ez egy rendkívüli dolog. Téged, Uram, így, ragyogva, dicsőségesen, hát ez csodálatos. Ezt nem akarjuk elengedni, ezt rögzíteni akarjuk, ezt bezselézzük, hogy szét ne fújja a szél. És Jézus azt mondta, hogy én ezt nem akarom. Én ezt nem akarom. Amikor Isten felvisz a hegyre, az tényleg nagyon jó. És talán mindannyiunknak vannak ilyen élményeink. Amikor tényleg annyira közel jött Isten. És nekem ezen a nyáron tényleg óriási ajándék volt. Két héttel ezelőtt, hát 2,5. Amikor egy reggeli áhítaton az IFI 2 táborban, amikor beléptem a harmat áhítatnak a helyszínére, hát ott várt az Úr Jézus. Tehát úgy éreztem magam, mint amikor a 73-as Amerikában volt egy egyetemi ébredés 73-ban, és megnéztem ezt a kis dokumentumfilmet, és valaki azt mondta, hogy nem láttunk senkit, de tudtuk, hogy van ott valaki. Na ezt éltem át 2,5 hete csütörtök reggel, hogy nem láttam senkit, de tudtam, hogy van ott valaki. Mihály Eszter zongorázott, megszólalt az ének, egyszerűen ilyen mennyei volt. Tehát, hogy én egy embert még nem hallottam zongorázni, már bocsánat, Eszter. Szóval az annyira kitüntetett idő volt, egy kitüntetett alkalom volt, hogy egyszerűen, képzeljétek el, az történt, hogy utána kaptam egy dorgálást az egyik testvértől, hogy mi miért tértünk el, ott 3-4-en eltértünk az ütemtől. Hogy nem az zongora üteme diktálta a tempót, és mi más ütembe énekeltünk. És kikaptunk a testvértől, hogy hát miért? Hát szeliden persze, de hogy mi miért tértünk el? Hát én ebből az egészből semmit nem éreztem, hogy én eltértem. Hát
Olyan felemelő volt, de tudtam, hogy nem csak én, hanem a környezetem, vagy talán az egész mindenki ott volt, vagy 20 ember, de biztos, hogy az a 3-4 ember, aki a környezetemben volt, egyszerűen Isten jelenlétébe került. És akkor Kovács Gergő elkezdte mondani az igét, vágyva vágytam megenni veletek ezt a vacsorát, hát nekem patakokba folyt a könnyem. De vagy 20 percig ő beszél, de ahogy ő mondta, hát ez a Gergő, ez nem egy ilyen aranyszájú Szent János, egy egyszerű ember, de hát az Isten annyira megáldott, amit mondott, hogy én nem tudtam csak sírni. Én csak becsuktam a szemem, és csak zokogtam, hogy minden szó nekem kenyér volt. Egy ilyen hegyre vitt fel Isten, amúgy is áldott tábornak egy ilyen csúcspontja volt. Tehát nekem oda mentem hozzá, este, mondom, Gergő, én évek óta nekem ilyen Isten élményem nem volt. Hosszú évek óta ennyire közel nem éreztem magam Istenhez. Tudjátok, mit csinált? Megölelt, elkezdett zokogni, és elment. Jó csinálta. Szóval valahogy Isten azt a napot úgy áthatotta, és akkor ugye vágyna az ember, hogy na majd este is ilyen lesz, majd holnap is ilyen lesz, holnap reggel is, de hát nem olyan volt. Nem olyan volt. Nem lehetne ennek olyan emlékművet állítani, sátrat állítani. És hát nem lehetett. Jó volt, de nem olyan volt. Azért, mert ezek az élmények, ezek nem arra valók, hogy bennük legyünk, hanem hogy ezekből kapjunk valamit, és magunkkal vigyük. Le a völgybe. Tudjátok, a völgybe ott volt a megszállott ember, akiből nem tudták a démont kiűzni a tanítványok, bajlakodtak, szerencsétlenkedtek, szóval egy ilyen kudarc élmény volt nekik, még Jézus oda volt, és azt hiszem, hogy Isten azért akar minket feltölteni ilyen alkalmakkal, hogy legyen mit vigyünk a hétköznapokba. Én azt látom néha a hívő életünk abból áll, hogy a hétköznapokban össze vagyunk verve, mint a boxoló a meccs után, és akkor elmegyünk az orvoshoz, eltörték az orromat, leharapták a fülemet, kitörték a fogamat, tessék már rendbe rakni, és ott az Isten jelenlétében meg akkor úgy visszajövünk a nullára. Aztán megint leamortizálódunk a hétköznapokban, megint visszajövünk a nullára. Szerintem Isten ezt pont fordítva akarja, fel akar minket villanyozni, pluszba akar vinni, hogy világítson az arcunk, hogy mint ahogy mondták az ifjúsági csendes napon, amikor a vége volt az alkalomnak, mentünk ebédelni 180 fiatallal, és a Berettyói falui emberek oda mentek az egyik valakihez, nem tudom, Lócihoz vagy kihez, honnan jöttek ezek a szép arcú fiatalok. Mindenki ragyogott. Szóval szerintem az kéne legyen, hogy van egy ilyen vasárnap, így feltöltekezel, aztán darálja az élet, hát nem mondom, hogy nem darálja, de nem mínuszba vagyunk mindig, aztán nullán, hanem pluszba vagyunk, hát aztán legfeljebb egy kicsit lenullázódunk, de volt miből lenullázódni, volt erőforrás. Na ez történik itt. Sárospataki teológián nem volt minden előkészítve, 42 évnyi kényszerbezárás után hirtelen nyitott ki a teológia. Én az első kezdő évfolyamot követő évfolyamba mentem oda, tehát mi nagyon kezdetlegesek voltak a szálláshelyek, a tanárok, a felkészültségük, a tudományos végzettségük, tehát az igazi teológiai oktatás, hála az Istennek nem indulhatott be, nekünk a lelkiség volt a fontos. A hit volt a lényeg. És nekünk Krisztusról tettek bizonyságot a tanáraink, és ez volt ott a nagyon nagy érték. Amellett persze tanultunk is, meg az a héber-görög kemény volt, meg ott tényleg felkészült tanáraink voltak, de nem minden tudott úgy elindulni tudományosan, lelkileg viszont sokkal elevenebb volt az összes többi teológiánál. Így fogalmazott itt a szomszéd lelkésznek a felesége, aki az első évfolyamban járt, én meg a utána levőbe, hogy azok az idők minősített idők voltak, minősített emberekkel. Itt a hegyen minősített idő volt, és minősített emberekkel 3 tanítványt választott ki az Úr Jézus, és azt mondta, hogy na ti 3-an, ti részesültök ettől eddig ebben az áldásban, és nektek elmondok valamit, amit majd ti el kell mondjatok, ha feltámadtam, de addig nem. És ez lesz a ti értéketek, a többieknek nem lesz meg ez az érték.
És valamit Isten így ránk akar bízni, fel akar minket tölteni, fel akar így emelni, hogy legyen miből szolgálni, hogy legyen energiaforrás, és ennek egyszer aztán így eljön a vége. Ha tetszik, ha nem. Ha akarod, akkor építsünk hajlékot. De Jézus nem akarta. Hanem történt egy nagyon érdekes dolog, nagyon fontos. Az történt, hogy Mózes és Illés eltűnt, zsidó ember számára nagyon fontos Mózes és Illés. Eltűnt a ragyogás Jézusnak az arcáról, és ott maradt a történelmi Krisztus, hústestben, ragyogás nélkül, ott maradt a tanítványok előtt, és akkor Isten azt mondja az ő szózatában, ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm, őt hallgassátok. Nem ezzel a megdicsőült arccal, nem Mózessel, Illéssel, vagy angyalokkal körülvéve. Én őt adtam nektek így állandóra. Ilyen minősített időre adtam nektek őt. Máshogy, meg Mózessel, meg Illéssel, meg ragyogó arccal, de állandóra őt adtam nektek. És amikor a tanítványok feltekintenek, akkor azt olvassuk, amikor pedig szemeiket fölemelték, senkit sem láttak, hanem csak Jézust egyedül. Megszűnt valami vibrálás, megszűnt valami extra hatás, és maradt csak Jézus egyedül. És a tanítványok nem azt mondták, Péter, Jakab és János, hát ez olyan unalmas. Mi inkább maradunk, azt várjuk, hát ha visszajön Illés, mert hát ő mégiscsak azért a halottak birodalmából érkezett. Nem feleselnek, elfogadják. Hát nekünk maradt csak Jézus. És vele mennek tovább. És én azt hiszem, hogy ezt kellene megértsük, testvérek, hogy az Isten nekünk adta a történelmi Jézust. Ezért szokták hozzátenni, hogy Názáretinek fogják nevezni, tehát ő nem a mennyei Jézus Krisztus, hanem ő az emberfia, a názáreti, a történeti Jézus Krisztus, a húsvér Jézus Krisztus, aki azokat mondta, mint amiket olvasunk, azok történtek vele, mint amit olvasunk, aki megszületett, meghalt, feltámadt, felemeltetett, kibocsátotta a Szent Szellemet, el fog még egyszer jönni értünk. Nekünk ez az alapbeállítás. És ennyi elég kell, hogy legyen. Vagy elég kellene, hogy legyen. Mi mindig ilyen szellemi élményeket akarunk vadászni, és egyébként én nagyon élvezem a szellemi élményeket, és az, ami a csütörtökön történt, az egy rendkívüli dolog. De ma képzeljétek el, mi történt. Ma egy rendes dolog történt vele. Ma nem rendkívüli, rendes dolog. Tehát rendesen odajött hozzám az Úr Jézus, rendesen imádkoztam, rendesen készültem az igehirdetésemre, rendesen közösségbe voltam vele, rendesen szolgálom őt, nincs semmi extra. Hát most meg kellene ijedni, hogy nincs semmi extra? Nem. Mert ezek az extrák azért vannak, hogy eltűnjenek, hogy feltankoljanak minket, azután eltűnjenek egy időre, vagy örökre, vagy mindegy, hogy mennyi időre tűnnek el, mert nekünk az alapbeállítás a lényeg, hogy Jézus van itt. Hogy Jézus van itt. És azért jó, hogy van ószövetségi Bibliánk, hogy olvassuk a törvényt, és olvassuk a profétákat. Mózes a törvénynek a képviselője, a proféták képviselője Illés. Azért, hogy ezeket olvassuk, mert ezeket Krisztuson keresztül értjük meg. Jézus Krisztusban nyer értelmet a törvény. Hát erről szól a hegyi beszéd, ugye? Megmondatott a régieknek, ezt mondta Mózes, én meg ezt hozzáteszem, ezzel kiegészítem, és akkor Krisztusban látjuk azt a törvényt. Ha megszűnik az a látásunk, hogy Krisztuson keresztül szemléljük a törvényt, akkor jön az, hogy nem eszünk disznóhúst, akkor jön az, hogy megünnepeljük a szombatot, meg egyéb ilyen butaságokat, akik nem értették meg, hogy Jézus Krisztusban mi már bementünk az Isten szombatjába. Mi nekünk ez beteljesedett, a szombat rajtunk újjászületett hívőkön beteljesedett, nekünk nem kell betartani a szombatot. Nem kell nem enni disznóhúst, nyugodtan lehet disznóhúst enni. Hát mértékkel azért, jó? Szóval, ha megértettük, hogy nekünk Mózes Krisztusban mit jelent, akkor minden rendben. De ha csak Mózes marad, Jézus ilyen picike valahol távolról meghinti sóval az egész mózesi dolgot, hát akkor butaságokat fogunk mi gondolni.
Jelentős a mózesi mű, és itt van a Bibliánkban, és jelentős az illési mű, és itt van a Bibliánkban, és a Mikeás próféta, a Habakuk próféta, a mindegyik próféta nagyon fontos. De Krisztusban kell értelmezni. Krisztuson keresztül kell értelmezni. Őt látjuk. Ez az én szeretett fiam. Nem az én szeretett fiam. Nem a másik az én szeretett fiam. Jézus Krisztus az én szeretett fiam. Őt hallgassátok. Őt hallgassátok. Hát a tanítványok ettől az egésztől valahogy nagyon furcsán viselkednek. A másik leírásban azt olvassuk, hogy még el is alszanak. Elalszanak. Tehát, hogy lehet elaludni, mikor izgatott valaki, azt én nem tudom, de szerintem sokáig beszélgethetett Mózes meg Illés. És amikor ugye a lélek úgy felajz, úgy vibrál, úgy mekkora áldás van, hogy kifárad, nem? Mint egy gyerek, és akkor úgy elaludtak. Hát nem tudom, nem bírták sokáig az áldást, de aztán mégis ott akartak maradni. Tehát egy kicsit olyan zavart lelkiállapotban vannak, és azt is olvassuk, hogy féltek. Amikor megszólalt Isten, akkor ők féltek. Amint ezt hallották, arcra estek, és megrémültek. És Jézus hozzájuk menvén illette őket, és mondta, keljetek fel, ne féljetek. Ez úgy tetszik nekem, hogy hasonlít ez, amit átéltünk a múlt héten Nagy Bálinttal, hogy ő akar bizonyságot tenni, de mondtam, hogy ezt valami megfelelő helyen kell elmondani, mert ez a speciális bizonyságtétel. És akkor bementünk egy szemináriumba, a templomba, a Pányoki templomba, és akkor az előadó egyszer csak azt mondja, hogy rendhagyó módon, szeminárium közben, hogy akar esetleg valaki bizonyságot tenni. Bálint így meglökött hátulról, mondtam akkor, igen, Bálint szeretben lehet neki? És akkor bizonyságot tett. Na Jézus, hogy nem csak mondja neki, hogy ne féljetek, hogy meglöki őket. Ne féljetek már, keljetek fel. Hozzájuk nyúl, fizikailag. Hogy ezt most átölelte őket, vagy csak egy kis ujjal, vagy megsimogatta, nem tudom, hogy lehetett az, de Jézus illette őket, megillette őket. És azt mondta ezzel a kis szelíd érintéssel, hogy keljetek fel és ne féljetek. Milyen sokszor van ez a Bibliában, ugye? Rengetegszer van. Ne féljetek, ne féljetek, ne féljetek. Ilyen körülmények, olyan körülmények, Ószövetség, Új Szövetség. Állandóan ez a téma. Én úgy szeretném, ha lenne olyan téma a Szentírásban, hogy hogyan tanítsd meg a gyerekeket internetet kezelni. Vagy mobiltelefont letenni. Nagyon érdekelne. Gőzöm sincs, fogalmam sincs, hogy kell csinálni. Sok ezer keresztény szülővel együtt, hát minket két vára fektet a mobiltelefon, és azt csinál a gyerekeinkkel, amit csak akar. És a Biblia nem ír erről. De ez a szinte unalmas téma, hogy ne félj, ez mindig visszajön. Úgy tűnik, testvérek, hogy nekünk nem a mobiltelefonnal kéne foglalkozni, hanem olyan dolgokkal, amiket Isten igéje kihangsúlyoz. Nem mondom, hogy egy szülő azért, pláne a kicsi gyerekei vannak, teljesen engedje el a gyeplőt, de azt mondom, hogy a hangsúly azon van, amit Isten igéje elénk tár, és amit fontosnak tart. És keveset olvasunk a szerelemről, a párválasztásról. Milyen jó lenne fiataloknak. Hát olyan könnyű lenne szemináriumot tartani, nézzétek meg ezt az igét, azt az igét, amazt az igét, de hát el van engedve a kezünk. És tulajdonképpen hát akkor hogy házasodjon a fiatal, hát vannak ilyen szokások, olyan szokások, ilyen vélemény, olyan vélemény. Ezzel nem foglalkozik a Biblia, pedig azért az nem egy modern dolog, régen is volt szerelem, de a Biblia ezt úgy elengedi. De azt mondja a Biblia, hogy ne félj. És ez szerintem egy nagyon fontos terület. És szerintem félni bűn. És szerintem Isten nem engedi meg, hogy féljünk. És szerintem igaza van Spurgeonnek, aki azt mondta, hogy a halál semmi a halálfélelemhez képest. Amikor elkezdünk félni, ott veszítettük el a küzdelmet. Mi bátran kell belemenjünk a kihívásokba. Bátran kell küzdjünk a kísértések között. Bátran kell haladjunk előre az úton. És Dávid tudta, hogy Góliát sokkal nagyobb nála. Ez nem volt kérdés. De ő nem szerint mért. Ő nem kilóra mért. Ő nem életkorra mért. Ő nem hadi tapasztalat alapján mért, hogy az emberek általában.
hanem úgy mért, hogy velem van az Isten, vagy nincs. Velem van. Góliáttal vele van az Isten, nincs vele. Hát akkor én fogok győzni. Hát ez természetes. És testvérek, az a nagy evangélium, hogy velünk van az Isten. Hát akkor mitől kéne félni? Hát nem mondom, hogy én nem szoktam félni, még inkább a bosszankodás közelebb áll hozzám, mint a félelem, de félni is szoktam, meg bosszankodni is, de egyik se jó. Mert ezt fel kéne mindig mérni, hogy most velem van az Isten. Hát akkor ebből valahogy ki fogok jönni. Vagy így fogok kijönni, vagy úgy fogok kijönni. És Jézus ezt akarja tudatosítani a tanítványokban, hogy nem kell, hogy féljetek. Hát miért féltek ezek a tanítványok? Istentől féltek. Megszólalt Isten hangja. Ez az én szeretett fiam, ő benne gyönyörködöm. Nem tudom, milyen mennydörgés lehetett, az biztos egy ilyen, olyan hangja lehet Istennek talán, hát még biztos, hogy sokkal olyanabb, mint ami nekem van. Én már előre félek attól, ha megszólalok, félni fognak. Bemegyek a konyhába, a pányokon kérek egy kávét, testvérek, tudtok, hogy a lányok így összerezve. Annyiszor megijednek a hangomtól, hogy borzalmas. Most gondoljuk, ha Isten szólal meg, hát tényleg olyan félelmetes lehet, hogy ez az én szeretett fiam, jaj. Pedig szép dolgot mond, de hát isteni hangon az félelmetes. És akkor megijednek Istentől, és Jézus azt mondja, nem kell Istentől félnetek. Nem kell Istentől félnetek. Mit jelent akkor az Isten félelem? Attól félek, hogy elszakadok tőle. Ez az Isten félelem. Attól félek, hogy ezt a kristálypoharat, ami $5 millió forint, mindjárt lejtem a kezemből, ugye óvatosságra intesz, de nem rettegek, hanem óvatosságra int. Félek attól, hogy elszakadok Istentől, ez az Isten félelem. De nem tőle félek természetesen. Ne féljetek Istentől. Ne féljetek a kihívástól, a kísértésektől, az ördög támadásaitól. Hát ez is egy vicc, hogy az ördög szokott minket támadni. Hát. Az Úr elvette a sátán hatalmát. Tehát nincs felettünk hatalma. Nekünk van felette hatalma. És úgy járunk, mint gyerekkoromban, míg pecáztam, jött a vízisikló, és közelített a békához, béka észrevette, és a béka azt mondta, hogy nagy vagyok. A kígyó meg azt mondta, vagy a sikló meg azt mondta, hű, de nagy vagy, és elment. Nem ette meg, érte, kikanyarodott, rá se támadt, pedig simán meg tudta volna enni. És akkor így jön az ördög elénk áll, nagy vagyok, és mi meg elmenekülünk, hogy jaj, itt a sátán rám támad, hát mikor szellemi támadások vannak, azért komoly dolog, ugye? Semmi hatalma nincs. Nekünk van hatalmunk, testvérek. És mi azt hisszük, hogy a sátánnak van hatalma. Hát ez a feje tetejére állított Isten országa. Nekünk van hatalmunk. És megyünk előre. Nem foglalkozunk mi az ördögi dolgokkal, ha az utunkba áll, elküldjük, majd dorgálja meg téged az Úr, te sátán. Nem mi kell dorgáljuk, mi csak elűzzük, mi nem tudjuk megölni, lefejezni, kivégezni. El tudjuk, mint a legyet, menj innen az útból. Dorgálja meg téged az Úr. És mi megyünk előre bátran. Nem félünk. Azért nem félünk, mert Jézus velünk van. Mert Jézus velünk jön. És Isten rámutat, ez az én szeretett fiam, ő benne gyönyörködök, kinyitják a szemüket, és csak őt látják már egyedül, Jézust. És akkor azt mondja Jézus, na barátaim, nem maradunk itt, hanem elindulunk. Elindulunk le a völgybe, megyünk vissza a többiekhez, folytatjuk a missziónkat, haladok a kereszt felé, a megdicsőülés felé, hamarosan veszitek a Szent Szellemet, ezeknek mind meg kell lenniük. Gyertek velem, menjünk tovább. És a tanítványok elmennek. Nem ragaszkodnak a hegyhez, nem ragaszkodnak Illéshez és Mózeshez, Jézushoz ragaszkodnak. És Jézust követik. És ebben van a lehetőség és az erő a számunkra is. Az Úr Jézus most más hova megy, mint ahogy mi szerettük volna, hogy menjen. Ha akarod, akkor építünk itt egy hajlékot, de hát nem akartad, ezért elmentünk. Nekünk le kell szoknunk arról, testvérek, hogy azt gondoljuk jónak, ami jól esik. Az a világnak a privilégiuma. De jó ez a wellness fürdő. De jó ez a fagyi. De jó fizetésed van. Közben a fele az csalásból van, vagy az egész. Szóval nem az, ami jól esik. Nem az jó, ami jól esik.
És minket becsap a világ, hogy az a jó, ami jól esik. De nem, az a jó, ami Istentől van. És ha az Úr Jézus most lemegy, akkor lemegyünk vele. Ha az Úr Jézus felmegy a hegyre, akkor felmegyünk vele a hegyre. Őt akarjuk követni. Ővele akarunk menni. Ő az, aki vezet bennünket. És annyira tetszik nekem, hogy a tanítványok úgy nem szavaztak arról, hogy Jézus, most menjünk keletre. Tehát az egész működés alatt az Úr Jézusnak a tanítványok mindig követték az Úr Jézust. És például így mennek el Cézárea Filippibe, ahova a zsidók nem nagyon tették be a lábukat. Ott, ahol a Jordán fő forrása feljön a Hermón-hegy aljából, van egy hatalmas nagy barlang, mai napig megvan egyébként, és ott egy pogány kultusz központ épült ki. Ott volt egy ősi hitvilág, a Pánistent tisztelték, csecsemőket dobáltak be ott a barlangba. És áldozták a Pánistennek. A Pánistenről van formázva a mai ördög figura, ez a kecskeszarvú, kecskepatájú, szőrös valaki, ilyen volt a Pánisten. Ezt imádták, ezt tisztelték ott, de azért Zeusnak is emeltek ott egy templomot, úgyhogy 3 istentiszteleti helyszín volt, oda zsidó ember nem lépett be. Azt mondja Jézus, most elmegyünk oda, Cézárea Filippibe. És ott beszélt nekik olyan dolgokat, hogy ő meg fog halni, és kérdezi, megkérdezte, hogy kinek mondanak engem az emberek, ti kinek mondotok. Péter ugye mond egy jót, meg egy butaságot, elmondja, hogy te vagy a Krisztus, az élő Isten fia. Aztán azt mondja, hogy nem eshetik ez meg te veled. Tehát ilyen dolgok történnek, ott ilyen szellemi kis kavalkád van. És azt mondja az Úr Jézus Péter vallomása után, te Péter vagy, és én ezen a kősziklán, tehát nem rajtad, mert ő Petros volt. A Petros azt jelenti, hogy egy kőszikláról lepattant darab kövecske. Ez a Petros görög nyelvben. Tehát ez volt Péter, a kőszikláról lepattant kövecske. Amikor Jézus mondja, hogy én ezen a kősziklán építem fel az anyaszentegyházamat, akkor nem Péterről beszél, a kis lepattant kövecskéről, hanem arról a Petráról, nőnemű alak, arról a kőszikláról, amit mondtál. Az a kőszikla, hogy én vagyok a Krisztus. Ez a kőszikla. Hát te egy kis gyenge ember vagy, de tudod, hogy én vagyok a Krisztus. Hát ettől vagy erős. És a pokol kapui sem vesznek diadalmat az én egyházamon. És a pokol kapujának hívták, képzeljétek el, abban az időben azt a barlangot, ahol feljött a Jordán, aztán most egy földrengés miatt már egy picit máshol jön fel, de mai napig ott jön fel, csak nem ebbe a barlangba, de a barlang megvan, ahol a csecsemőket bedobták, úgy nevezték, hogy ez a pokol kapuja. Itt tudnak az élők meg a halottak találkozni. És az élőket küldték a halálba, és várták a halottakat az élők közé, szóval ez volt a pogány kultusz, és azt mondja Jézus, még ez a pokol kapuja se tudja felülmúlni azt, amikor ti engem megvallotok, amikor engem Krisztusnak vallotok. Tehát Jézussal még ilyen helyekre is el lehet jutni. Jézussal ilyen helyekre is el lehet menni. És aztán majd ment tovább az Úr Jézus, követték őt, és vele jártak. Nem az a kérdés, testvérek, hogy nehéz kihívásokkal nézünk-e szembe ma este, holnap, a jövő héten, jövőre, 10 év múlva. Nem ez a kérdés. A kérdés az, hogy velünk lesz Jézus, vagy nem. Ez a kérdés. És lehet, hogy várnak rád áldások, várnak rád jó dolgok, várnak rád valami gazdagság, vagy családi áldás, vagy a kettő együtt, vagy még mit tudom én mennyi megtérő, vagy egyebek. A kérdés nem az, hogy te eljutsz ezekhez az áldásokhoz, vagy nem. A kérdés az, hogy Jézussal jutottál-e oda. Ez a kérdés. A kérdés nem az, hogy most egy halálos betegséggel kell szembenézzél, vagy baleset következik, vagy anyagi nehézség következik, vagy ide jönnek a tankok, és itt fognak már röpülni a Hamas, meg az ISIS, meg a Putyinféle, meg mit tudom én, milyen dolgok, hogy eszkalálódik-e a háború, meg a világválság, vagy a muszlimok elöntik-e Európát, meg Magyarországot. Nem ez a kérdés, hanem a kérdés, hogy amikor ez megtörténik, akkor én Krisztussal leszek-e? Ha Krisztussal vagyok, akkor jöhetnek a muzulmánok. Hát megmondjuk nekik, hogy Jézus a Krisztus. Hát legfeljebb levágják a fejünket. Azt akkor nekünk az fog ártani, testvérek. Semmit. Hanem az utolsó lehelletünkkel is dicsőíteni és magasztalni fogjuk a nazareti Jézus Krisztust.
Hát mert mi ezzel vagyunk tele. Tudjátok, James Calvertről írtam egy kis cikket, elmentek a Fidzsi szigetekre misszióba, feleségével, kannibálok közé. Volt olyan misszionárius, akik tényleg megettek ott, egyébként később, de hát azért veszélyesek voltak addig is, amíg azt meg nem ették. És mondja nekik a hajós kapitány, hát én nem tudom, 1800-as évek ezek, ne szálljanak ki, mert meg fognak halni. Azt mondja James Calvert, mi már meghaltunk, mikor beszálltunk. Hát a hívőt nem lehet megölni. Hát nekünk nem lehet ártani. Hát a mi életünk az el van rejtve a Krisztussal együtt az Istenbe. Hát mi meghaltatok. Meghaltatok. És a ti életet el van rejtve Krisztussal együtt az Istenben. Hát valahogy azt hiszem, hogy ezt kéne nekünk, ezt az igét kéne hétköznapiasítani. De jól mondtam, ki tudtam egyből mondani. Szép magyar szó. Hát biztos Kazinci forog a sírjába, de nekünk jó lesz mára. Hétköznapiasítani, hogy én meg vagyok halva. Én halott vagyok. És most tudod, így oda böknek egy csúnya szót. De sokáig prédikáltál, Lajos testvér. Hogy a csúnyán néztél, Krisztián? Milyen kockás inged van neked, Timót? És akkor, tudjátok, az élő részünk felsikolt, hogy jaj, bántotta. Olyan sokszor járok így, hogy megsértődök. Hogy mondanak valamit, és akkor rosszul esik. És még érzem, hogy még mindig élek. Még mindig élek. Krisztus nem lehet ugyanis megsérteni. Krisztus bölcsen vág vissza, ha kell, bölcsen cselekszik, de még bennem ott vannak ezek a óemberi tulajdonságok, indulatok, és még én védekezek, és még megharagszok, de nem kéne, hogy így legyen. Tehát hétköznapiasítani kéne, hogy én a Krisztussal együtt meghaltam, és el vagyok temetve. És már Krisztus él bennem. Nagyon tetszik, amikor azt mondja Oswald Chambers, az, hogy ne paráznál, hogy kedves férfi testvérem, az nem neked szól, hanem Isten benned élő fiának. Nagyon egyetértek. Hát én nem tudnék ezzel a parancsolattal mit kezdeni, csak áthágni tudnám. Na de ha bennem él Krisztus, és teret adok neki hitáltal, hát akkor ő bennem fog nem paráználkodni, nem megsértődni, bölcsen fellépni, határozottnak lenni. Mint amikor így az ügynökök hívnak fel, ezek a porszívótól elkezdve mindenféle biztosításokat kínálnak. Régi fegyverem az, amikor a biztosítás felkínálja, hogy elmondja, hogy mit akar, autó vagy lakásbiztosítás, mondom, ide figyeljen, nekem van egy életbiztosításom, ezt én Jézus Krisztussal kötöttem, és ha van egy pár perc, én szívesen elmondom önnek, hogy ezt hogy kell megkötni. Jó, viszont hallásra, és már teszik is le a telefont. Annyira jó lehet így védekezni, hogy nem magyarázkodsz, meg nem bosszankodsz, meg mit tudom én, felajánlod az életbiztosítást, és akkor egyből eltűnnek. Egyébként volt egy olyan eset, amikor egy ilyen ügynök felhívott, ez volt a válaszom, azt mondja, maga testvér. Hát mondom, én nem tudom maga testvére, hogy én testvér vagyok, az biztos, de nem mindenkinek vagyok a testvére. Mert mondom, maga testvér. Hát azt mondja, én fél éve szabadultam a Dömösön, az Iszákos mentő misszióba, és most már van munkám, és ez a munkám, és én még hívőt még sose hívtam fel, vagy nem tudtam, de maga úgy válaszolt, hogy életbiztos. Hát ez nekem úgy tetszik, hát egy kicsit beszélgessünk már. És akkor az ügynökkel elbeszélgettem Jézus Krisztusról. Szóval értitek, ez az, amikor él bennem Krisztus, mert megszúrod a teljes zacskót, akkor nem paradicsomlé fog belőle kijönni, hanem tej. És amikor téged megszúrnak valahol, vagy rád akarnak tukmálni egy, mit tudom én, milyen fárasztó ilyen biztosítást, akkor belőled Krisztus fog kijönni, mert azzal vagy tele. Megszúrnak, és Krisztus fog kijönni. Na, nekem ezt még hétköznapiasítani kell, de szeretném ezt veletek együtt megcsinálni, úgyhogy most ezért fogunk imádkozni. Amen.